Jó napot kívánok, üdvözlöm a kedves nézőket! Önök a Heti tévét és a Pillpult látják, Kemkende Péter vagyok. És ma is annyi mindenről fogunk szerintem beszélgetni Kardos Péter főrabival, hogy csak győzzék követni. Szervusz Péter, üdvözöllek! Szervusz, csak bocsáss meg, de annyira Hanuka jammeres állapotban vagyok. 2000 évig nem énekeltem ennyiszer a Moai Szúsz, mint az idén. Egyébként igen, ez nekem is eszembe jutott, hogy mi mindent csináltunk most ez alatt a hanukai időszak alatt. Akkor mesélt először azt, hogy mit gondoltál erről az ünnepről, hogyan élted meg, és akkor bele is keverhetjük a hazai zsidó közéletet, akár a világpolitikát. Már is kezdem. Nyilván ez korfüggő is. Nehezen vettem tudomásul, hogy lehet október 7-e után 2 hónappal ilyen önfeledten mulatozni, ahogy néhány helyen láttam, helyszínen. Mert az igaz ugyan, hogy a szentét visszafoglalták, a makabeusok, igaz ugyan, hogy az olajcsoda megtörtént, na de könyörgöm, de október 7-én a holokauszt utáni második legnagyobb zsidóirtás történt meg, és 2 hónapra rá, mintha mi se történt volna. Ez egy jó felvetés, és megmondom miért. Azért jó felvetés, mert némileg nyilvánvalóan a korunkból adódó különbség miatt is mondom, vagy a korkülönbség miatt is mondom, én ezen kevésbé voltam kiakadva, úgymond, mert azt is gondolom, hogy Izraelen belül is azt kell mondani, hogy igen, háború van, amire nekünk nagyon oda kell figyelni. Igen, ezt a háborút kirobbantotta egy nagyon aljas támadás, ami egy zsidó irtásba torkolt, vagy lehet, hogy ez volt a célja? Vessző, de az élet nem áll meg. Továbbra is működni kell, be kell menni dolgozni, be kell vásárolni, le kell ülni, meginni egy kávét, beszélgetni kell a másikkal, Hanukának örülni kell, mert ez egy olyan ünnep, aminek örülnünk kell. Szóval az élet nem áll meg. És megmondom, hogy miért mondom mindezt, mert kérlek szépen tegnap este a Magyar Zeneházában voltam a feleségemmel, ahol egy zseniális, fantasztikus, nem is tudok jelzőket mondani, izraeli énekesnek volt koncertje. Asaf Avidának hívják ezt az úriembert. Hát akit, ha becsukod a füled és csak ránézel az emberre, akkor David Bowie-t látod. Ha becsukod a szemed és a füledet nyitod ki, akkor annyiféle hang van ebben az emberben, hogy mit mondjak, Janis Joplintól Chuck Berryig terjedően mindenféle hang megtalálható ebben az emberben, és nagyon-nagyon-nagyon jó koncert volt, és tulajdonképpen egy szám volt az, ami utalt arra, ami most éppen Izraelben van, de alapjáraton magáról az életről szóltak a dalok. Úgyhogy én azt gondolom, hogy lehet Hanukát ünnepelni, meg kell is mindeközben. De bocsáss meg, a háború és a Hanuka között nincs kapcsolat. Tudnélik, mielőtt kitört volna a háború, már majdnem 1,5 meggyilkolt zsidó van a történetben. A háború csak utána tör ki. Tehát 1,5 zsidó meggyilkolása van csak, és még nincs háború. Már ez elegendő ok lett volna arra, hogy én ahány helyen gyertyát gyújtottam közösségben, megmondtam, hogy ez Hanuka lángok, de ezek a halottakért szóló emlékmécsesek lángjai is, mert ez és ez történt.
Na most ehhez képest olyan önfelett mulatozásokat látok a neten, ami, tehát Istenem, ez a... Na most Dafke itt nem merülhet föl, legalábbis az én felfogásom szerint. Dafke, mi megmutatjuk, hogy mi élünk, és tovább folytatjuk a vallási, mert szóval hadd ne hozzak fel brutális példákat, hogy amire a Dafke nem érvényes. Jó, én ezt mondom, az előbb elmondtam, hogy kicsit másképp látom, de természetesen elfogadom a véleményedet. Azt mondtad ugye nekem múlt héten, ha jól emlékszem, kérdeztem tőled, hogy ha meghívnának mondjuk a Nyugati térre gyertyát gyújtani, akkor mennél-e? Emlékszel, mit válaszoltam? Igen. Azt válaszoltam. Pontosan. Az igent ezért mondtam így. A következménye, az illető szervezet nem élt ezzel a lehetőséggel. Ellenben meghívták a Budapesti Zsidó Étközség elnökét, és az Életmenete Alapítvány vezetőjét. Akkor úgy kérdezem tőled, hogy egy jelentős létszámú hitközség világi elnöke és egy rabbi között, hogyha meghív, ugye téged ugyan nem hívtak meg, de tehát, hogy van-e különbség? Most először is továbbképzést tartok a szakmádból. Ugye a múlt héten azt kérdeztem, hogy elmennél-e. Most azt kérdezem, elmentél volna-e? Így kell is. Múlt időben te újra ugyanazokat kérdezted, de nem ezt csináltad. Tehát mi a különbség a rabbi és a világi vezető? Igen, mert igen. Van különbség, tudni, most nem a titulusok miatt, de a vallási rész, tehát a rabbik és az illető, ott van egy ütközőpont. Igen. Hát az életmenetében nincs vallási semmilyen ütközőpont a szervezettel, és ugyanúgy nincs az, hogy a BZH elnöke elment, ez jelzésértékű az új vezetés, legalábbis a BZH vezetés részére, mert a BZH vezető az eddig nem ment el még, nem tudom, hogy hívták-e vagy sem. Tehát a lényeg az, hogy rabit nem hívtak, nem tudok más mondani, tehát na most jön a kardos. Na, végre! A rabit azért nem hívtak, mert ők nem tartanak minket rabinak. Igen. Világi vezetőt hívnak, hát miért ne tarthatnának valakit világi vezetőnek? Hoppá, erre varj gombot. Erre nem varrok gombot. Ez tökéletes ruhadarab, erre már is nem varrunk gombot. Tehát ez teljesen rendben van. És azok a Hanuka ünnepek, amiket a Mazsihisz keretein belül tartottak, azokat nyomon követted valamennyire? Hát, mert a nagy ünneplés, meg a nagy táncikálás, azt nyilvánvaló nem a mazsihiszes ünnepségekre gondoltál. A pillanat, hogy válasszuk ki a gyerek-hanukákat, meg a felnőtt hanukákat. De a gyerek-hanukáktól nem várható el, hogy gyászos hangulatú legyen, vagy bármi utaljon arra, hogy valami történt, mert gyerekek. A felnőtt műsorokat is nyomon követtem. Na most én nem a Rumbach templom Hanuka fesztjére gondolok, de például láttam, hogy nem tudom, a Gosdi udvarban volt valami, azután voltak különböző mulatozások. A Nyugati pályaudvarnál történt eseményeknél nem voltam jelen, nem hallottam ugye a beszédeket, nem tudom, hogy ott megemlítették-e egyáltalán, vagy nem említették meg az október 7-ét. Azt én sem tudom. Azt hiszem, időnként igen. Nyilvánvalóan kell is valamennyire. Ez a hanukai időszak azért is érdekes, így visszagondolva, mert mondjuk 30-40 évvel ezelőtt ilyenkor tartották az Anna Frank híres
Hanuka báljait, ahol a fiatalság szórakozhatott egy nagyon jó ízűt, táncolhatott, diszkóztak, kiváló programok voltak. Milyen volt szerinted akkor Hanukát tartani, meg most milyen Hanukát tartani, függetlenítve október 7-től? A Goldman Hanukák nagyon szépek, nagyon jók voltak, mert fiatalok voltunk. Na most ez már nem ismétlődik meg soha. Nagy retro érzések, meg nosztalgia hangulat uralta el idén az akkori résztvevők, és ma már idősebb embereknek a lelkét. Visszasírják azokat a bálokat, ez most csak persze nincs semmi reális alapja, de visszasírják, vagy visszasírjuk, és különböző emlékeink vannak, voltak fix pontjai ennek, például mint az arató diszkó, tehát amik elengedhetetlenek voltak akkor, és hát hogy mondjam, középiskolások voltunk, vagy rabiképzősök voltunk, és megvolt a maga aromája, íze az egésznek. Hát tényleg jó volt, tehát jók voltak ezek, én meg ugye, mint egy másik korosztály vagyok, tehát én nekem már az arató diszkó jutott, drága Andriska kiváló műsorvezetésével. Jó, én ezt nagyon-nagyon jónak tartom egyébként, tehát kifejezetten jónak tartom. Kicsit beszéljünk arról még, mielőtt neki fogunk a heti szakasznak, hogy közeledik ugye a legnagyobb keresztény ünnep, ugye karácsony, és ilyenkor ez a december 24-e, ez mindig olyan furcsa, ugye, hogy hogyan készüljön egy zsidó ember erre a 3 napra, mit csináljon, mit ne csináljon, mert ugye 3 napra egyébként megáll az életet, mind az egész ország úgymond karácsonyozik. Na de mit csináljanak a zsidók ilyenkor? Ami a naptárt illeti, nagyon ritka, legalábbis emlékezetem szerint, hogy ne essen össze a két ünnepet. Mindig össze, ilyen nagy időkülönbség ritka, ami idén van. Hogy mit csináljon a zsidó ember? Most mondhatnám azt, hogy mit ne csináljon, mert van egy ilyen olvasata, mivel én nem az ortodox, fundamentalista részt képviselem, ezért, hát hogy mondjam, a fokhagyma és a különböző fűszernövények sorában én ennek nem vagyok híve, legyen az folklór, legyen az minchák, szokás, de ha ez minchák, akkor én ezt úgy nevezném, mint rabbi, hogy minchák stusz, egy buta szokás, hogy úgy mondjam. Még a babonába sem nagyon fér bele, pedig az aztán tényleg egy negatív kategória a halacha mellett. Érted. Figyelek. Szépen mit csináljon? A zsidó ember attól függ, hogy milyen házasságban él, milyen gyerekei, unokái vannak, mármint vallásilag, mert ahogy mondotta volt, ezt minden évben szerintem elmondom, egykori Talmud professzorom, a szarkazmus tudósa, professzora, nyugodtan állítson karácsonyfát, de hanukia is legyen, és gyújtson hanuka gyertyát is. Annál is inkább, mert maga a karácsonyfa nem egy vallási jelkép. Értettem. Akkor most nézzük ezt a mostani heti szakaszt. Mikét heti szakaszát olvassuk a héten, és hát ugye lassan véget ér a börtönlét. Tehát, hogy József szabadulhat a börtönből. És nem is akárhogyan. És nem is akárhogyan, ezt is akartam mondani valóban. Hát akkor, kedves Péter, segítsél légy szíves a nézőknek. Hát a fáraó nem hirdet amnesztiát. Innen indul a dolog, nem azért De csak azért nem hirdet amnesztiát, mert nincs olyan ünnepi alkalom, amikor azt mondhatja, hogy ma kérem szépen amnesztiát hirdetek.
Az, hogy miért kerül egyáltalán börtönbe, ugye a Potifárnéval való kalandja miatt, Istenem, de rég volt, már nem a Józsefnak, szóval ilyen kaland, ugye kikosarazza a Potifárnét, ürügy, börtönbe, és kezdődik az álomlátás, csak ezúttal nem ő álmodik, hanem a fáraó álmodik, és a fáraó álomlátói kisütik, hogy a 7 tehén, 7 kövér, 7 sovány tehén, 7 kalász, sovány kalász, kövér kalász, azt jelenti, hogy 7 lánya fog születni a fáraónak, és meg fognak halni. Ezt az álom megfejtést előadni, ez egyenlő lett volna a halállal, mert ugye álmot is tudni kell fejteni, nem elég, hogy... És nem csak fejteni, hanem előadni. Tehát, hogy inkább azt végig kell gondolni az embernek, hogy mi a jobb. Azt mondani, hogy hát, kedves fáraó, nem tudom, és akkor így ezáltal holnap is én föl tudok kelni, vagy pedig elmondom, hogy én mit fejtettem meg az álomból, és abban a pillanatban megyek a kivégző padra. Igen, tehát csomagolni kell tudni röviden az álmot, és nem olyan aljas módon eljárni, hogy te van ez a József a börtönben, azt üzenni, hogy lesz 7 lány, meg fog halni. Szóval fúrni nem kell feltétlenül azokban az időkben sem, mármint Józsefet. Tehát álmot lát a faraó, és az egyik volt fogolytársa Józsefnek mondja, hogy van itt egy szerencsétlen Rachmon, ez fickó a börtönbe, aki a nyelvünket se ismeri, de álomfejtést azt tud. Hát akkor hozzátok ide, megborotválkozik, átöltözik, ahogy akkor szokás, nem úgy megy a börtönből egyenesen a legutolsó börtöndivat szerint öltözve, és akkor megjelenik, és a fáraó elmondja neki, lerövidítve, mert ez a történet, ez minden műfajba visszaköszön. Ugye a 7 kövér tehén, 7 sovány megeszi a 7 kövéret, de nem látszik rajtuk, 7 buzakalász, vagy egy száról, másik. Jön a 7 bőesztendő és a 7 szűkesztendő. Ilyenkor az a szokás, idézőjelben, hogy tartalékolunk a 7 szűkesztendőre, a 7 bőesztendő idején, és egyik ötlet a jobb a másiknál, amiket ő ajánl előreláthatólag, be is válik, második emberévé válik Egyiptomnak, és akkor a fáraó mellett ugye a jobb keze, be is válnak a jóslatok, úgyhogy az álomlátó karrierje hála testvérei cselekedetének, amit már akkor megjósoltunk, nem volt nehéz, mert tavaly is már olvastam ezt a történetet. Tehát hála ennek úgyhogy bekövetkezik a karriere, amikor nem csak, hogy bejön a dolog, hanem még rá is szorulnak a mostoha elbánásba általuk részesített testvérnek az irgalmára, nehogy éhen halljanak a 7 szűk esztendőbe. Oda küldi az apa őket, Benyámint a legfiatalabbat otthon tartja, ő pedig fölismeri a testvéreit, de a testvérei nem ismerik fel őt, igen keményen bánik velük, mindössze kémnek nevezi őket, ami akkor se jelentett, hogy mondjam, különleges ajándékot az illetőnek, ha kémnek tartották, ha csak a kivégzést nem tekintette annak. Tehát megalkusznak, hozzá el a testvért, és így tovább, van egy kis testvér otthon, és haza is mennek, de ez már aztán egy másik történet, amikor a nagy költözés bekövetkezik, az egész család úgymond megy Egyiptomba, hogy lemegy vagy felmegy Egyiptomba, ez érdekes kérdés. Tudni, Izraelbe vagy Kánaánba oda fel lehet csak menni, aliázni, Egyiptomba meg akkor csak le lehetett volna menni, ha létezett volna különbségtétel. Azt mondd meg nekem, Péter, mert ugye majd el fogom mondani a beszélgetésünk végül, hogy mindenki olvassa el és hallgassa meg a heti szakaszt. Azzal kezdted a mostani gondolatodat, hogy az álomfejtőnek tudni kell becsomagolni
a véleményét. Egy rabbinak mennyire kell becsomagolni a véleményét? Nem lesz idő már revanzsot venni rajtad ezért a kérdésért, sajnos. Nem kell az adásidőbe. Nagyon kell tudni csomagolni. Na most az álomlátás párhuzamát visszahozva, nem mindegy, hogy kinek az álmát fejti meg. Az ő raptársa álmát, ugye, akinek mondta, hogy csipegetik a madarak a fejéről, ha nem tudom, akkor ez az ő halálát jelent, stb. Vagy pedig a fáraónak fejti meg az álmát, tehát, de mennyire, hogy kell csomagolni. Na most a csomagolás technika más volt a rendszerváltás előtt itt Magyarországon, és más a rendszerváltás óta. Most jobban kell csomagolni tudni, mint akkor, mert akkor csak egyféle csomagolás létezett, annak kellett volna megfelelni tökéletesen. Ma annyiféle dologra kell tekintettel lenni, hogy a csomagoló anyagoknak szeri se száma, amit használnunk kell. Ez nagyon érdekes, amit mondasz, mert pont azt gondolhatná az ember, hogy már nem kell virágnyelven fogalmazni, lehet akár pacekba is megmondani, de nem, akkor ezek szerint nem lehet. És akkor egy rabbi arra is figyeljen oda, hogy nem kell neki ajtóstól a házba azonnal betörni, hanem lehet kopogtatni, ahogy az kell, szépen nyugodtan kinyitni az ajtót, tehát hogy a csomagolás nagyon fontos. Na, sajnos én ezzel úgy vagyok a csomagolással, mint aki nem tud úszni, de tanítani tudja az úszást. Én nem tudok csomagolni, de tudom tanítani, hogy kell csomagolni. Ez nem alapfeltétel. Ez nagyon jó volt. Akkor azt mondd el még végül nekem, hogy miről fogsz akkor pénteken beszélni most a híveknek? Én valószínűleg az álmokról. Tudnék, olyan viszonylag gyakran fordul elő álom a Szentírásba, viszonylag, és van úgy, hogy Isten vagy angyal jelenik meg álmába valakinek, van úgy, hogy hétköznapi történés, aminek beláthatatlan következményei vannak, mert hogy elmesélte az illető, akiről szólt, a címszereplő. Tehát, és a heti szakaszról, ugye a Mikéc, a kéc az a vége, a the end, mármint Hanukának a vége, mert ez egybeesik általában, ez a heti szakasz valamikor Hanuka alatt vagy Hanuka körött van, most pont a végére esik, úgyhogy ma van az utolsó nap, a 8. napja Hanukának, és az, hogy jönnek a dolgos hétköznapok, ez egy közhely, mert tudnék, ezek is dolgosak voltak, és kvázi hétköznapok, nem voltak olyan előírások, ami munkaszünet, vagy bármilyen ilyen korlátozás alá esett volna, de én nem tudok október 7-éről átkapcsolni ilyen gyorsan. Na most, amit te mondtál, hogy voltak olyan alkalmak, ahol ezt megemlítették. Na most, annélkül nem akarok viccelődni, mert nem olyan a téma. De ha te alkalomnak nevezed azt, hogy egy kvízt játszanak, és azt mondják, hogy nevezetes dátum, nevezetes történelemmel. Mondok 6 dátumot, benne lesz. Október 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, stb. Hát ha csak nem erre gondolsz, hogy ilyen szinten emlékeztek meg róla, és akkor nyert az illető egy trendernyit. Ha eltalált, hogy október 7. Jó, ezt megértettem. Ez utóbbit megértettem. Nem marad más hátra, mint hogy továbbra is, vagy ismételten biztassam a nézőket. Tessék elmenni péntek este, szombat reggel délelőtt valamelyik zsinagógába. Tessék elolvasni, meghallgatni a heti szakaszt, tessék meghallgatni a rabbi beszédét is. Tessék elgondolkodni azon, hogy ha álmodunk, az miért is van, jó is-e az, ha álmodunk, meg azon is érdemes elgondolkodni, hogy az is jó-e, hogy megfejtjük mások álmait.
Nem biztos. De József esetében bevált, de azért, és a csomagoláson is gondolkodjunk. Nagyon szépen köszönöm, Péter, hogy itt voltál. És én köszönöm a meghívást. És természetesen Good Shabbos, Shabbat Shalom neked és a nézőknek. Good Shabbos mindenkinek.